Mennyire fogja támadásnak venni a játék, ha én nyomok egy hideous slaughtert az egyik gyerekre. You witnessed assaulting someone. You're headed for the cells. Emberek, ismét itt vagyunk, hol is vagyunk, a Druida ligetben. Legutóbbi epizódon ugye beszereztük Karlát, és arra voltam kíváncsi, hogy ha így találkozik Will-lel először, akkor mi történik, de ugye az volt a probléma, hogy Will nincs itt. Viszont azt a fülest csicseregték nekem a madarak, azt a fülest kaptam, egy értelmesebb. Hogyha csinálok egy long restet, amit igazából eddig kihagytunk, akkor megjelenik majd. Legyen így. Szóval nézzük meg. Mi van, ha így teszünk. Hello! Blade of Frontiers. Thought I'd shaken you for good after the mind flare ship. But you just can't get enough of me, can you? Karlak, Advocatus Diaboli, the stink of Avernus. Érdekes, hogy itt jelenik meg a táborban. Ura, na jó. Megint nem kapcsolt be a magyarítás, de jó, semmi probléma. Emlékszem rád, harcoltunk a goblinokkal a liget bejáratánál, mit akarsz. The devil's head, and yours. If you so much as... A great fire roars through you, the fire of the first hell. You are the blade of frontiers racing through the wastes of Avernus. Just ahead, a diabolical figure, red skin, single-curled horn, blazes with flame, bloodied great axe held high. He chases the fiend, ignited with rancor. She is an infernal war devil, a threat to the living, evil incarnate. Your allies are fraud, a soldier in the archdevil Zariel's army. Either I cut her down, or she burns the Sword Coast to ash. I've tried to tell you, I am not what you think I am. Another vision. Karlak's blade raised, slicing through devils, Zariel's servants, as her eyes dart around, seeking escape. The man shudders with Karlak's desperation. She is a victim of the Blood War, not an agent of it. By Baldur's helm, No! I will not be tricked! You saw the truth. I may be an effective soldier, but I never wanted to serve Zariel. Legged it away from her the first chance I got. And yet you served. Tehát az a lényeg, hogy most megmutatták egymásnak a visionjeiket, hogy mi volt az utolsó emlékük egymásról, és igazából Karla rohadtul nem az, akinek Will hiszi. Nem szolgál semmilyen ördögöt, és ugye Will pedig pont ezért akarja levadászni. Állj le! Ugyanazt láttuk, Karla nem jelent veszélyt. No! Devils cannot be trusted! Láttad a gondolatait, nem jelent veszélyt a kartpartra. Amúgy jó, hogy volt itt egy perception check, csak így nem tudom, fura volt, na mindegy. Would you listen to sense? This doesn't have to end badly. For either of us. You know monsters, right? Better than anyone. Look into my eyes. Can't you see I'm not what you think? Shit. You really are no devil, are you? I've been deceived. Thank the gods. Thought I was gonna have to take your head. You would have died in the attempt. But there have been enough threats today. Truce? I'll do you one better. Allies. We're looking to get rid of these parasites for good. And ruin some bastards' days while we're at it.
Sounds like your kind of venture. I've not grown any tentacles yet, thank Baldrin. But luck won't be on our side forever. Yes, you have my blade. Your leader willing, of course. Well, soldier, what's the word? Hát, mind a kettő jó fejű, úgyhogy természetesen mind a kettőnek van hely a táborunkban. Úgyhogy gyertek. Hey! Well met. And 1,000 sorries. I've pledged my life to protecting the meek from monsters. But tonight, I was the rampaging beast. I see the good in you, Karlach. I promise not to lose sight of it, even when the hells burn hottest. The famous Blade of Frontiers in the flesh. Clever, this hero act you've got going. Hero, Blade, names strangers gave me. My friends call me Will. Excellent. If we ever become friends, I'll know what to call you. Na, hát ez is jó sült el szerencsére. Úgyhogy beszéljünk is Kárlával először. Glad Will saw sense. Even more glad he decided to stick around. Takes a pretty slick mover to track down old Karlach. Same. Now, instead of a liability, I've got a friend. Or I will have soon, anyway. Kárlán rohadt jó fej, megkockáztatom, hogy a legrendesebb az összes tag közül. You've been witness to a pantomime, I'm sorry to say. And I've played my part all too poorly. I can say only this. Karlach's not the only one who's had a villain's knife held to their throats. One night soon, when we make camp, the veil will be lifted, and I'll pay my penance. You're not in any danger, I promise. I can't say the same about me. Tehát Willt is ugye fenyegeti valaki, hogy ölje meg Karlachot, és ha nem teszi, akkor valami csúnya dolog fog történni. És majd egyik este, lehet, hogy ezen az estén ki fog derülni, hogy ki volt az, vagy ki az. We meet again, as predicted. I shall be here in thy camp, for whenever thou hast need of my services. Nem akarok goromba lenni, de mi vagy te? There are many answers to that question. None are important. Csontvázaknak nem kellene beszélniük. Correct. Jobban is kifejtenéd? No. Nem, nyilván nem. Beyond mortal realms, there doth exist an amalgamation of spirits akin to thine own, ensnared by the treacherous cult of the Absolute, felled in its name. They bear great discontentment with their destiny. For a mere pittance of coin, I might summon the worthiest among them to lend aid to thy undertaking. Ugye Withers alapvetően a holtakat tartja számon, és most felajánlotta, hogy bizonyos összeget cserébe a legalkalmasabbakat a szolgálatunkra bocsátja. A legalkalmasabb holtat. De ezzel nem szeretnénk élni, legalábbis biztosan nem egyelőre. Suspicion always haunts the guilty mind. My services are all that I can proffer thee. What thou wilt do with them is for thee to undertake. Should thou or any of thy compatriots perish,
I will cleave soul to body once more. Because it is my calling. There is little else to explain. A matter of coin. Jó, tehát... Tehát nem tudom, ez a vidarc, ez annyira nincs kifejtve nekem, legalábbis egyelőre, nem tudom, hogy később mennyire lesz, hogy most ilyen tipikus overpowered karakternek hangzik, akiket a DM ide rakott a nyakunkba, mert kelleni fog a segítsége, de nem tudom. Na Gél, te mit tudsz? Mondjál valami újat nekem. I've known a few warlocks in my time. Talented, of course, though sometimes too eager to listen to the devils on their shoulders. Comes with the territory, unfortunately. Ugye, mondták nekem, hogy érdemes ezekkel amúgy, vagy a csapattársakkal beszélni még kalandozás során is, mert általában tudnak reflektálni az eseményekre, az ilyen nagyobbakra. Úgyhogy most így igyekszem kicsit többet beszélni velük. What's on your mind? Eddig jó, Gélnek úgy látszik nincs több mondani valója. Will? The blade of frontiers at your calling. Beszélgessünk vele My father kicsit. once said, one does not pursue a champion's life. One merely answers its call. So it was for me. I was hunting near the Cloakwood when I heard it. A child crying out from a lone farmstead. I found him in the fields, flanked by goblins. His mother's corpse bled into the soil next to him. I don't remember much of the battle, but I remember drying the boy's tears after. Szóval most azt akarjuk kideríteni belőle, hogy miért hívják a Blade of the Frontiersnek, nem tudom, hogy ez magyarul mire lett lefordítva őszintén szóval. Majd megnézem, nem akarok tippelgetni. No, but he named me friend, and that meant the world. But what of the others? The children never saved, the cries never heard. In the boy's tears, I finally saw the suffering wrought by the villains of the wild. The frontiers demanded a blade, and so I heeded. Baldur's Gate, born and raised, the only son of a single father. He wanted one life for me. I chose another. We haven't spoken since I left the city. A classic drama. A staunch father and his rebellious son. Better heard from the bard's lips than mine. Hát ugye Baldur's Gate-ben nőtt föl. Nagyjából semmi különös nem történt vele. Apuka nyilván nem szereti, hogy ez lett a fiával, de hát ez van. A most vicious one, in fact. It's made from pure bloodstone, carved from the Galena Mountains just north of the Moonsea. A reminder that sometimes blood must be shed and sacrifices must be made. But that story is reserved for lifetime friends and calmer days. By all means. Tehát, ja. Találkozott-e valami nagy gyógyítóval a környéken, vagy utazásai során? I've come to know a fair few village clerics, but none with the skill to pull these worms from our heads. From what I understand, there's a healer called Nettie in the Grove. Perhaps she's got the talent. We should pay her a visit. Hát ja, a legígéretesebb nyomunk még mindig a Druid Grove-ban van, ugye? Vagy a Druida ligetben. So, we're traveling with the famed Blade of Frontiers. I feel safer already. Astari annak ez a cinizmus, ez egyszerűen rohadt vicces és iszonyatosan idegesítő. De bírom, amúgy. Jó fej. The Blade of Frontiers.
Let's hope Will lives up to his name. We'll need all the help we can get. Jó. Shadow, hát várjunk csak. Van még valami kommented? Nincs. Jó. Akkor mehetünk. Lézel. The Githyanki people have a word for men like the Blade of Frontiers. Shalak. Roughly translated, idealist do-gooder. Or better yet, benevolent burden. His confidence is an asset. His pursuit of valor, not so much. Nem tudok, ezek a Githyankiak nem szeretik, ha valaki önzetlenül segít másokon, ez elég bizarr amúgy. Aztán lehet, hogy nekik meg ez a normális. Entirely. I was as devoted to my studies as I was to my training. Each creche contains a Zaithisk purification device. So I learned from the writings in the Kalir library. The library was a gift from Vlaakith herself, that we may gain total understanding. Countless scholars roam the astral sea and beyond, observing the ways of our lessers, exploring planes so distant, order turns to chaos, and cold fires rage. The planes are ever quaking, and their peoples yet we still collect more. Infinities upon infinities. Hát jó, azt hiszem mindenkivel beszélgettünk. Erre mindig nincs semmi, csak a Magic Mirror, amit ugye most raktak be egy update-tel. De ennyi, tehát továbbra sem értem, hogy mire jó ez a kis... Nem is tudom mi volt ez, kápolna vagy fogalmam sincs. Na jó, menjünk aludni aztán. Hoppá. Aztán végeztünk mára. Nyugodt éjszaka. Bocsánat. Nyugodt éjszaka volt, ez elég bizarr. Ó, egy kutya! Basszus is nem tudok állatokkal beszélni még mindig. Istenem! Simogassuk meg. El kell kezdeni nagyon sürgősen összeszedni mindenféle állatokkal beszélő italokat. Na, kivel menjünk? Léza, Karlak, Gia van most a partiban. Giat kiszedem szerintem, és berakom helyére Wilt. Go ahead, I'm listening. I question the wisdom of that decision, but so be it. Ne kérdőjelezd meg semmit, öreg, csináld azt, amit mondtam. I'll be here in the meantime, idling away the hours. Amúgy ezt kicsit sajnálom, hogy még nincs egy ilyen, nem tudom, valami kicsit kevésbé körülményes csapattársmenedzsment dolog. Mindenkivel külön kell beszélnem, ha... Hoppá, ki akarom cserélni. Igen. Na. Igen, spellek. Witchbolt, evocation. Mondjuk elég nagy karizmája van Willnek. Plusz 3-at kap érte, vagy plusz 3 jön belőle, úgyhogy az Agonizing Blast az jól hangzik. Hozzáadja a sebzéshez a karizma módosítót, ha Eldritch Blastokat nyomok.
És ez is jónak hangzik, hogyha Eldritch Blastot nyomok szintén, akkor hátrébb lökheti az ellenfelet 4,5 méterrel, úgyhogy én ezt a kettőt választom, ez tök jó. És... Location spell... De ezek ugye mind spell slotot visznek, hát mindegy, akkor legyen. Legyen mondjuk ez. Már 3-as szintűek vagyunk, nem is figyeltem. Jó, ezt jó, szeretem, ezt a Scorching Ray-t. Pitchboltot annyira nem. Tör, felhő. Egyszer próbáltam ki, annyira nem volt rossz. De szerintem legyen egy Hold Person, az egy jó cucc. Ez nem hangzik jónak, az a Pact of the Tome. Pact of the Chain és Pact of the Blade az jól hangzik. Animal Import Quasit. Hát akkor inkább Pact of Blade legyen talán. Jó lesz ez. Oké. Na, Will-ben van a partiban, lézert nem akarom kicserélni, mert kisztózatosan jó damage dealer. Hát Karlachot sem akarom annyira, mert ő is viszonylag új. Úgyhogy szerintem így jó lesz. Reméljük. Na. Children, look who's here. I saw you at the gates. You fight well. A few words for the kids? Spare a story or two. Ők csak gyerekek, miért tanított harcolni? Árasszátok el vérrel a harcteret. Ne álljatok ellen a halálnak, de embrace-eljétek. Mindig elfelejtem, hogy mi az a szó magyarul, az embrace. Na mindegy. Hát... Rossz hír, gyerekek, mindnek fogtok halni. Legyetek erősek és vigyázzatok a társatokra. Talán nem tudom, a kontextusban így lehet lefordítani. A bizalomban ott van a győzelem. Legyen ez! Thanks. I prefer when they smile. Na, jót csináltunk. Swing and swing. Step, parry, strike. Damn it! It's just not landing. Interesting technique, having some trouble. Nothing but. Goblins in the wild out for blood, and the druids in here looking to kick us out. Or worse. We need to be ready for a fight. But I'm useless with a sword. Na, vannak itt ilyen mindenféle próbák. Erőből nem nyomjuk. Rálátás. Olvassunk a gondolataiban. Jó. He was only a boy. And I just froze while the wall tore his head clean off. Never again. Jó, érte valami trauma a csávot, meg szemmel láttára halt meg valaki, vagy megpróbálta megvédeni, de nem sikerült, nem tudom. You have no balance. Turn your feet farther apart, legyen ez.
Jó. I'll try and brace them better. Like so. Step, brace, parry, swing. Yes! You really know what you're doing. Found this by the road. Bet you'll put it to good use. Hopefully, it's just the goblins we have to worry about. The druids are treating us like vermin. But I'll keep at it. Thank you. Oh, yes. I'll bite my tongue when the time comes. Ura, hogy Lézel ezeket elpróbálja, és inspirálódott is belőle. Gregs learn how to fight. Jó, ugye nyilván szeret harcolni Lézel, Soldier háttérrel. Csak ugye ez egy afféle önzetlen cselekedet volt, hogy nem is tudom. Fura. Na mindegy. De van zárva és piros. Na mi van itt? You ain't gonna shoot me. Your hands are shaking. Put it down. She can't fight back. That's the point. Get out of the way. She didn't kill your brother, Arca. You're better than this. De még úgy, hogy megtámadták a ligetet. If you ever had it to begin with. Ezek a hülye goblinok. Nem csinálok semmit. Ölje csak meg. Doesn't even matter if you kill me. I'm chosen by the absolute I am. I'm blessed. Here it comes, you little beast. Na. Na nézd oda, le lett lőve. Mindjárt megsiratjuk. Na, itt el tudunk menni a börtön felé. Vagy el tudunk menni itt hátul a ház felé. That's curious. Stone door, ez hova vezet? Ez hirtelen nem rémlik. Ez nem úgy az a szoros barlang, ami... Vagy hát... ürülékes barlang, ahol egy szobor megszivatott a múltkor? Dehogy nem, itt van. Ezeket mi a szart kell csinálni? Van 3 goblin. Yeah, she'll kill us dead if we go back without it. We'll get the druid talking. Grove's got to be of full the of bear. magic. That's Jó, most próbáljuk ki, nem tudom, mit fog itt történni. Jaj, mentek egyet előtte inkább. Biztos, ami biztos. We should set the whole grove on fire. no sign of the others yet. Do you think the fight up front went bad? Shut it! But did some bleeding arts show up to save the druid? I'll cut you to pieces. Kill him! Nyomorék goblinak, fúj! Ready for some good news. Eyes open, mouth shut. Áú! Mindjárt meghalok. Tudom, hogy nyomjad erre. Will! Ez nem az XCOM, hogy 88%-nál be kell misszelni. Jézus Máriám! I wonder if this is worth the cost. Úristen!
Két ellenfelet meg lehet ezzel támadni, nem tudom, hogy mit csinál, majd most kipróbáljuk. Az meg is halt! Nem rossz, nem rossz, nem rossz. Nem rossz. End turn. Hellish rebuke. Oh, gyönyörű volt. Jó van, Will, meg van bocsátva az előbbi. Talán. Az, hogy itt mind észre fognak venni. És mit nyomtam meg? Na mindegy. Hát ez nem alakult túl jól eddig. Amúgy. Lure refrain, tehát enough for to push it back. Aha, ezzel lehet 6 méterrel hátra lökni valakit. Jó van. Király. Király, király, király. 65. De ennek kevesebb élete van, talán eltalálja. Nem találja el, mert Willről beszélünk, jó? Gyere ide, lézal. És... és nincs jó opció. Jó. Legyen egy action surge. Jó van. Mindegy. Most persze ki tudta nyerni. Mr. Can't get there! Azt mondtad, hogy van elég van. Hú. Akkor nyomjál egy ilyet rájuk. Úristen. Hát ez nagyon nem alakult jól, de hát ez van. His breaths are shallow, his wounds deep. He doesn't respond to your voice. Nem reagál, és ha nyomok rá egy ilyet. Aha. Oh, thank you, thank you. I thought I was gonna die down here. It's my fault. I thought I'd given them the slip, but they followed me through the tunnel back there. I must tell the others what happened. I stepped careful. There are traps in these tunnels. And thank you again. Will inspirálódott. Helyes. Ezt elrakjuk. Aha, ez már nem kell. Ezt is elrakjuk. És még itt van egy jó madár. Itt is van egy ilyen rúna. Ó, ott is van egy lent. Aha. Aha. Ezeket ki bekapcsolja ezeket a robotokat, vagy miket, szobrokat? Aha. Jó. És oda le... várjunk csak. Pillanat. Ó, egy heavy chest. Watch how you go. There's a trap. Ami nyilván... Jó, akkor ezt visszaviszem a távolra és Astarionnak kibontatom. Nála van disarming kit, sajnos nálunk. Jó van, most már van. Ó, trap disarming. Ja nem, ez death trap.
Scroll of Acid Arrow. Még egy Feather Fallos Potion. Ezeket nem szoktam felszedni, ezeket a Feather Fallos Potion-öket, mert nem szoktam magasról leugrálni, úgyhogy nem látom értelmét. Song of Rest. És ugye ez tök jó, mert ugye ez azt tudja, mintha nyomtunk volna egy short restet, tehát most így bártként 3-szor tudok short restelni, ami tök király. Na de oda hogy a francba jutok le? Leugorjak valakivel? Vagy mi? Ott van, élete van. Sturdy. Minimum 10 damage kell az, hogy sebezze. Leugrok és gyorsan kikapcsolom. Jó, elméletileg sikerült. Charkey. Na várjunk csak. Lehet, hogy ez a kulcs nyitja azt a ládát, amit felszedtem most lézerrel, mert akkor ezt is próbálhatom igazából. Nem. De. Ha. Nature Snare, ez egy bot. Szóval elrakjuk Gélnek. Oké. Hát akkor ez így tök jó. Let's move. És akkor itt még el lehet menni. Itt jöttem be a múltkor, ez vezet a Druid Grove-on kívülre. Itt jöttem most be, ez vezet a Druid Grove-on belülre, tehát ez gyakorlatilag egy ilyen hátsó bejárat. Ez a kis barlang, és akkor ez hova vezet ez a rész? Tehát, hogy valami zsákutca, vagy nem tudom. Na! Na! És mi van? Nem tudok ide jönni, vagy miért akarnak erre jönni? Ennyire. Jó, hogy itt át tudok mászni, jó. Akkor semmi. Stone Door. Trap. Be cautious. Hoppá, trepek. Mondjuk 30-as difficulty lesz, na jó. Csinálnak egyáltalán valamit? Be van zárva. With a flick of the wrist. I can't even see a lock to pick. Jó, hát ezt nem lehet lockpickelni. Nem tudom mi ez, van titkos hely? Vagy nem tudom. Nem tudom mi ez. Nem, nincsen semmilyen clue, hogy valamit itt föl lehetett volna szedni, amivel kinyílik. Nem tudom mi ez itt, na mindegy. Majd kiderül, hogy itt később visszajövünk, nem tudom. Most jöjjünk egyszer erre. Várjunk csak, ez a Stone Door, itt fog. Mi van? Itt jöttem be a múltkor, jó, akkor semmi, akkor bocsánat emberek. Nekem ide kell jönnöm. Bocsánat. Csak nem fogok eltévedni ebben a rohadt nagy barlangban. Ezt kifosztottam? Kifosztottam, jó. Akkor mindegy. Érted, hogy ennyi, 4 darab ilyen nyomorult goblin, hogy meg tud szivatni. Ezek mindig ilyen, az én fejemben ezek a goblinok mindig ilyen gyenge, hülye lényekként élnek, de...
De ja. Ne! Jó. Igen. Akkor azt hiszem, hogy itt is van egy druida szovar. És ez miért nem lő rám például? Nem, mintha akarnám, de... Érdekes. Stop! This place is off limits. Leave. Nyugi! Itt van dolgom. Don't worry, I'm here to help. 7 bónusz. Jó, nagyon jó. Damn it! Was inventory today? I'm sorry. Nerves are shot after the attack. Do what you gotta do. Sorry if I don't show you around. I just fall back down. Legs are as steady as a foal's. Bloody potion! From the old lady in the cave. The one with the lotions and potions. To her credit, it worked. I'm as strong as a bugbear. And fearless. Of course she also warned of side effects. Should have listened. Now I'm stuck guarding crates. Let me heal you. You will be dead in seconds if the goblins come. I can heal you for a price. It doesn't sound like a side effect at all. All right. I guess being fearless won't help if an arrow comes flying right at me. Of all the bloody things to happen. Did that? No, damn it. Still nothing. Maybe it just needs time to wear off. Fingers crossed the goblins don't return anytime soon. Ez paralyzed. Ez egy condition. Paralyzed by magic. Condition-t nem tudok gyógyítani, az a baj. Ha jól tudom. Healing. Potion of speed. És nem tudnám megdobálni valami potionnel. De nincs is nagyon potionom ehhez a művelethez. Na jó, mindegy, akkor ennek a nőnek valamiért soha nem tudtam eddig segíteni. Lehet, hogy most sem lesz máshogy. Sajnos. Vagy próbálok visszajönni majd. Ha nem felejtem el. Gyertek, srácok! Nekünk már nincs itt dolgunk. Igen, itt lehet a börtön felé elmenni. Ahova egyszer sikerült bezáratnom magamat, most nem szándékszom elkövetni ugyanazt a hibát. Oké, öreg. Próbáld újra. Egynek mi az mi a halál van, emberek?
2 nat egyet dobni egymás után. Na végre, Jézusom! Elpazaroltam 2-t. Ez egy Thieves Tools-t. Hihetetlen. Nem volt nála semmi, akkor konkrétan a semmiért pazaroltam el a Thieves Tool-okat. Csodálatos. Goblins, druids, this grove is a death trap. Grab what you can and get out. That's my advice. Okay. Please leave us be. This isn't a good time. It's fine, Memnos. That goblin won't be the last. It was wrong. It was justice. Or the start of it. Ez ilyen... A vengeance, a bosszúállás útjára fog lépni. Thought I sensed an infernal around here. But you aren't from Elturel. What's your story? I spent a good bit of time in the Hells. Enlisted against my will by the Archdevil Zariel. Same as you, I suppose, if you're from Elturel. The devils were delighted when your city was swallowed up. I thought they had you for keeps. Glad you got out. I got lucky. It looks like you did too. And you brought some infernal machinery with you. A little gift from Zariel. Keeps me burning hot. Very hot by the smell of it. Might be burning out a piston ring or leaking oil. Mind if I take a listen? Be my guest. But don't get too close or your eyes will melt shut. Phew! You really are burning up. Whoever put that engine together tried to house metallogized Demano valves inside a Ragnak's alloy casement. Very risky. I might be able to help. I'd need infernal iron. And a prayer that my hammer will survive the work. That thing isn't meant to operate outside of Avernus. I'm not sure how much longer it'll keep running the way it's going. Will you be able to turn down the temperature a little? Worried I'm gonna go in for a handshake and singe someone's arm off one of these days. I'd worry about surviving the night first. But help one, help both. If we can cool you off, it'll stabilize your engine and allow you to touch whomever you please. Tehát ugye Kárlának a, nem is tudom, szívét, vagy nem is tudom, kicserélték egy ilyen ördögi masinériára, ami éjjel-nappal pörög és lángol. És ugye csak valaki nem végzett jó munkát, elég kontár munkát végzett, úgyhogy most Infernal Iron kell azt, hogy megjavítsuk, ami éppen nincs nálunk, ha jól tudom. I've sensed some during our travels. It has a pull to it. Absolutely magnetic, once you know what you're looking for. I can show you where I'd look. Meanwhile, I've still got plenty of weapons and armor in stock if you're looking to load up. Na nézzük, mit van Damon. Ugye én ezeket el akartam adni. Hand crossbow. Itt is van egy hand crossbow. Ugye azt ki akartam próbálni, hogy ezt tudom egy duálban nyomni, úgyhogy én veszek tőle egyet. És aztán... Ó, itt van egy hand crossbow plus one. Akkor várjál. Akkor inkább ezt teszem meg. Hát ilyen armorokat nem tudom kinek lenne érdemes venni.
Jó lehet tudni, hogy Willnek mekkora dexterity-je. Vagy a constitution-je. De gondolkodom, hogy ezt a sisakot vagy ezt megveszem neki. Tehát megnézzük. Csak nem tudom, az a baj. Hát, na mindegy. Van egy így. Ezt nézem, hogy de lézerrel is akartam eladni valamit. Oké. És igazából szerintem meg vagyunk. Jól rémlik, neked 15-öt véd. Viszont disadvantage-et ad a lopakodásnál. Ez is. De ad plusz egy erőt a mentődobásokhoz és csekkekhez. Erő, vagy mi ez? Plusz egy bónuszt ad erő mentődobásokra és csekkekre. Ring mail armor plus one, Githyanki half plate. Próbáljuk ki. Medium armor, heavy armor. Akkor ezt én másnak nem is fogom tudni odaadni. Próbáljuk ki. Nézzük meg. De furán néz ki. Na mindegy. Jó, egyelőre megtartom az armort, mert megtartom. Aztán majd kiderül. Na, az érdekel engem, barátom, hogy ez egy hand crossbow, és hol a másik? Itt van. És lehet duálba nyomni, úristen! Úristen, úristen, úristen. Akkor ezt elküldöm Willnek. A könnyű íjat, vagy könnyű számszeríjat. Nem tudom, mit csinálsz itt, Will, úristen! Parkűrözöl, vagy mi van? I've got a long road ahead. Very well. How long until Roland shows off his thunder wave? Nem, ő parkűrözni akar, nem fog lejönni. True. You! Saw you fighting those slimy bastards. Fancy a bowl? Best to fill your belly now, while we still can. Persze, én elfogadom az ingyen ételt. Nem vagyok finnyás. Look, it ain't much, but it might make all the difference. The only way we'll make it to Baldur's Gate is to run, and run hard. If a gnoll catches your scent, you'll need every bit of strength. Trust me. Ruel. Doesn't taste half bad. Nem tudom átfesteni lézelen ezt az armort, hogy elfogyott a festék. Elfogyott francba. Mindegy. Ethel néni. Thank goodness you came along when you... Oh! There isn't a bit of colour in those cheeks, Petal. Are you hurt? Cold? Feverish? Auntie Ethel will sort you out. I've lotions and potions galore. Tehát a Lotions and Potions elárulja, hogy nyilván nőtőle kapta az a tiefling az erő potion-t, ami miatt levénult deréktől lefelé. De nem tudok. Nem tudok erre utalni nála, vagy őt szóba hozni, na mindegy. Aha! You take a sip of that and you'll feel right as rain, sweetie. És ezek után nem biztos, hogy akarok tőle inni, vagy elfogadni tőle valami italt. Oh, 'tis just a healing potion, nothing fancy. Here. You just look like you might need a pick-me-up. I'm sorry to go on about it, but are you all right? You're looking awful peaky. Jó vagyok, nem fogom neki elmondani. Oh, stop! Even on a good day, half the camp acts like a bunch of screaming brats. I'm tempted to
smack them all on the backside and tell them to kiss and make up. Not that they'd listen to little old me. Anyway, do you need anything? I have a few odds and ends for sale. Mutasd, itt van. Nem kell itt a szádat jártatni. Greater Healing Potion, hoppá. Víz, ez is egy bot. Ez pedig egy Potion of Invisibility. Elixir of Heal Giant, Strength. Potion of Healing. Potion of Greater Healing also removes burning. Ja, ez is. Ezek ilyen alkimiai hozzávalók. De azon gondolkodom, ha megveszek egy Elixir of Heal Giant Strength-et, az segíteni fogja a Tieflingen. De nem tudom. Bár mind a hármat nem akarom megvenni. Mindegy, akkor nem veszem meg. Vagy várjunk csak. Menjünk át a trade-re. Ja, de így meg automatikusan megveszem, hát akkor meg. Akkor meg. Take care now, sweetie. Akkor meg nincs mit mondani. Hát akkor így már nyilván ki fogom próbálni. Adventurer's Chest, de nincs ott, hogy vörös lenne, úgyhogy én megpróbálom kirabolni nyilván. Pont sikerül, jó? Két arany, Lessons of Sensual Living, na várjunk csak. Ezt elrakom. Hű, ugye mondtam, hogy mindent elolvasom, de ezt egy angolul felolvasni, ez inkább egy év lenne. Úristen! The first page summarizes the content, the remaining page clumsily elaborate. Tehát az első oldal nagyjából így összefoglalja a további tartalmakat, a többi oldal azok ilyen rongyosnak tűnnek. Vagy mi? Pages clumsy, elaborate and grave detail, tehát jobban kifejti a továbbiakat. Ne menj városokba. A legszimplább, vagy hogy szoktam ezt mondani, a legegyszerűbb tanács az, hogy nem menj városokba. Az értelmes emberek elkerülik a városokat teljesen. Piac, terek, ahogy az emberek gyakran mondják nekem. Heading to my flesh is a turner soon, a village fair. Who was to them say a friend's turner long before you reach the market square. Tehát nem éri meg semmit, hogy vásárolni a piacterekkel, mert gyakorlatilag biztos, hogy nincsen valami friss áru, mert mire odaérnek, biztos megromlik. On taverns, tehát az mi is a tavern? Mindig elfelejtem. Fogadó? Talán kocsma, inkább kocsma. A kocsmákra az értelmes emberek élvezik a helyi söröket, meg italokat barátok társaságában. De néhányan biztos hallottatok már azokról a drága kocsmákról, amik a Populated City, amik a kartparti városokban találhatók. Each bodily names like Tug, Blushing Mermaid, and the Wizard Steve were not sufficient warning to their impropriety. Úristen, ezt a szót nem is tudom mi ez. Let it be known that you were wrong before. Az a lényeg, hogy ezeket a helyeket előbb ki leszel rabolva, mint hogy befejeznéd az első pohár italodat. És még talán egy kis sántítást és néhány horgolást is össze fogsz szedni az úton. Sewerage, a vezetékek. Ugye a sewerage az, ahol a szennyvíz távozik, azok a föld alatti vezetékek. On the vessel, coming up with a morn, and clean the behavior. Many cities are disbanded with such simple methods of hygienic living, and instead the waste
of the inhabitants come lines through the great channels beneath the valley street. Breeding ground for mucky creatures, tehát ugye a szennyvizet a föld alatt vezetik el, higiénikus megoldás, stb. De itt tudnak teremni mindenféle ocsmány lények, nagyjából ennyi a lényeg. On Becoming Lost, arról, hogy elvesztél. Egy város túlságosan nagy, és el lehet veszni bennük szinte azonnal. Felolvasztón. Egyszer valaki mondta nekem, hogy Baldur's Gate igazából 3 városból áll, egy külsőből, egy belsőből és egy felső városból. I believe he thought I would be... Azt hitte, hogy lenyűgöz ezzel, de ezt simán csak nem érdekelte és tovább küldte. Harrington Nettlane írta, csodálatos. Úgy angolul azért nem biztos, hogy fel fogok olvasni mindent. Bocsánat, még egyszer. Nektek így vagytok. And we'll have a dog, right? They don't allow them in Baldur's Gate. Cats, though? A little orange cat. And a house with a little door so that it can come and go as it pleases. And a high fence to keep eavesdroppers out. Thanks. I suppose we'll all need it. What about you? Big plans for when you get to the city? God, that sounds like heaven. Won't be long now. One more trip, then we can really rest. Ők az én embereim, macskát akarnak. Kész. Jaj. Jaj. Rongyos lapok, stb. Bampo, gondolom ő írta a könyvet, leírja, hogy milyen fajokkal találkozott útjai során. But they weren't, tehát pont, nem voltak annyira furák, mint a madár emberek. Az első arakokra, akivel találkozott, egy papagáj feje volt, és ember teste, és olyan szárnyai, mint a papagájnak szintén. Próbáltam nem bámulni, de nagyon nehéz volt. Nem ő volt az egyetlen, mert az asztal túloldalán volt egy tabaxi, egy macska ember, és egy genási, egy elementális ember, és egy tartol, aki meg teknős ember. A genásiak ugye azok ilyen víz, tűz, stb. Szél, nem tudom milyen olyan elemekkel vegyített emberek. A tűzgenásiak például lángol a haja, hamú színű bőre van, stb. Vagy hát nem lángol a haja, de úgy néz ki a haja, mintha lángolna, vagy ilyen nagyon vörös, sárgás, stb. Nem foglalkoztak velem, de nem is tudom őket ezért hibáztatni. To them I was enough for dull and everything. Nekik szánnivalóan átlagosnak és nevetségesnek tűnhettem. For they were the first of their kind I would seen. But I was just one of the billion boring humans to them. Tehát őket látta először, tehát ő először találkozott ilyen furcsa emberekkel, viszont ők már láttak más átlagos embereket, ezért biztos nagyon unalmasnak találták. Oké. Úristen. An excerpt from the true and impossible adventures of Tenebrous Morrow. Tehát ez az igaz és hihetetlen történetek Tenebrous Morrow tollából, egy ilyen kis részlet. Egy ilyen ponyva sorozat, ponyvakönyv sorozat, ami igaz, vagy mi? Real life. Igaz történeteket tartalmaz egy interplanetáris, egy bolygóközi hajó kapitányára. Az igazi Morrow kapitány soha nem hagyta el Waterdeepet és környékét. And emerges from her rooms at the yawning portal only to exchange scrolled manuscripts for
flesh, meals and ink. Me and emerges from her rooms at the yawning portal. Jó, ezt annyira nem tudom összeszedni, tehát az a lényeg, hogy igazából ezeket a történeteket itt ő is csak kitalálta, és igazából tintára és friss ételre cserélte. Cserébe megosztotta őket. And thus in the light of the Feywild near setting sun. Tehát Feywild lenyugvó napja alatt Eldarin, az nem tudom, hogy Eladrin. Tehát akkor érkeztek Eladrin földjére a lenyugvó nap alatt. I asked you to resolution to sail around the forest and I was betrayed. Tehát úgy tervezte, hogy körbehajózza az erdőket, de nem sikerült. It seems that the river itself compared by the change curse. Tehát az a lényeg, hogy a folyóval próbált áthaladni, az el volt átkozva, vagy nem tudom. Bringing the new bride into the shadow of the trees. A New Bride az a hajó neve volt, amin ugye közlekedett. És az erdő árnyékával értek, ahol láthat valami táncoló figurákat az erdőben közelről. The form of the Eladrin. Akkor lehet, hogy ezek az Eladrinok voltak, nem tudom. With which I'm now intimately familiar. Tehát nagyon-nagyon-nagyon közelről megismert egy Eldarin. Basszus, azok a Gyűrűk Urában vannak, miért mondok mindig Eldarint? Eladrin. Is the tense in fever dream. Tehát mintha elfeket látna egy ilyen liderces álomban. Slender runs into every changeable hue, their moods mirrored at the fey wilderness from which they spring. Tehát mintha itt a vadon, az erdei vadon hangulatát tükrözik vissza ezek a lények. Gentle still. Tehát lehetnek nagyon vadak, de lehetnek nagyon nyugodtak is, attól függ. Later I experienced only after spending many agreeable hours or perhaps seasons among them. A halfling woman employed among my crew as a smith, there to raise her voice in a song about that our host. Tehát sok időt eltöltött ezek között az Eladrinok között, vagy hát töltöttek. És egy ilyen halfling nő, akit ugye kovácsként alkalmazott, felmerte emelni a hangját a vendéglátóik ellen. Her voice in the song about, bocsánat. Tehát elkezdett énekelni a vendéglátóiknak. De ezt inzultusnak vették, az erdő elnémult. És ő rögtön alkudozni kezdett velük, hogy nem tudom, ne bántsák őket, vagy nem tudom. Amikor elhagytuk, ott hagyták a kovácsot. And the only sound was the solidarity ring of her hammer as she endured the forge of blade that would sink the Eladrin move sweetly than she. Tehát lényeg, hogy valami ilyen, nem is tudom, kovácsos. Tehát mintha egy üllőhöz vernék a kalapácsot, olyan hangban hagyták maguk mögött az erdőt. Some centuries since, tehát néhány évszázad eltelt azóta. Reméli, hogy még a kovácsa életben van, és a sikerrel járt, stb. Jó, annyira nem bírtam értelmezni, megmondom őszintén. De túl vagyunk rajta, az a lényeg. Több időt pazaroltunk rá, mint szerettem volna. Úristen, a következő videóban biztos magyarítással vágok vele. Nem kell ilyen hülyeségeken gondolkodnom közben. Ó, ezt is ki tudom rabolni, természetesen ebben sincs semmi. Egy stone door. Ó, itt van Zevlor. Zsír. Ezeket sajnos nem lehet elvinni. Úristen, miért ilyen hosszúak ezek az írományok?
Have you ever had the god change your blood? Tehát megváltoztatta valaha egy isten a véredet? Ez egy borzasztó gondolat, még akkor is, ha vágysz rá. Mégis a tieflingek szerették... A tieflingek azt szerették, hogy volna, hogy Asmodeus-é legyen az ő testük. Only to be given no choice in the matter. Még ha nem is volt más választás, mindegy. Asmodeus ugye az egyik egy földög a pokolban, a 9 pokolban. It's not as we were well loved before the Archdevil's Gambit. Our people have always struggled against the notion of devil kin, as if a single drop of infernal ichor inescapably corrupts. How amusing when so many others willingly sell their souls to fiends, yet their culture as a whole escapes the blame. Tehát ezek a tieflingek ugye mindig is szenvedtek amiatt, mert hasonlítottak az ördögökre. Néhányan hajlandóak voltak önként feladni saját lelküket az ördögöknek, stb. By what method can we redeem ourselves when the crime is not ours? I would drive a blade into every warlock that aided Asmodeus, then the ritual, but personal vengeance cannot undo the will of a god, much less one as the slippery of the Lord of Lies. Úgyhogy az Asmodeust hívják ugye Lord of Lies-nak. Milyen más módszerekkel tudnánk magunkat redeemelni? Istenem. Ez sosem jut eszembe magyarul. Megváltani, vagy... nem, mindegy. Ha nem a miénk a bűn, ha nem mi követjük el a bűnt, minden warlockot, aki segítette Asmodeust és az átkozott rituáliát megölni, pengét döfne belé, de a személyes bosszú nem csinálja, nem hozza helyre azokat tehát nem tudja helyrehozni ennek az Asmodeusnak a hazugságait, stb. Nem tudja helyreállítani. When every passerby thinks you a thief and a heretic, it is deeply tempting to become one. Tehát amikor minden járókelő azt hiszi, hogy egy tolvaj vagy és heretik eretnek, tehát szerintem ezt így kicsit más értelemben kell értelmezni. Tehát biztosan egy gomosztemű vagy, akkor egy idő után hajlamos vagy tényleg azzá válni. Az egyetlen dolog, ami megállított abban, hogy ilyenné váljak, az, hogy... Bocsánat, csak nem bírok gondolkodni, amikor beszélnek mások. Asmodeus wants nothing more than for all of us to fall from grace. Tehát felad az elveidet, az a lényeg. Asmodeus semminek nem örül jobban, mint amikor valaki ugye feladja az elveit, és ezért nyilván ellenállnak neki, hogy ne legyen jó Asmodeusnak. Na mindegy. Have you spoken to Korga? Nem. Of course, you have your own business to attend to. But if the druids won't abandon this ritual of theirs, it will be trouble for all of us. Hát azt el tudom képzelni. Végre egy rövid könyv. A változatosság az a... Variety is the blood of the city itself, for better or worse. Tehát jó vagy rossz, a diverzitás, a változatosság, stb. Az a Baldur's Gate-nek a lüktető ere. The devoted is find a place of worship. Aki arra vágyik, megtalálja a saját helyét, a devoted, az mit is jelent, Isten? Elhivatott. Tehát az elhivatott emberek megtalálják azt a helyet, ahol tudják imádni az isteneiket, az elhivatottak, nem dedicated. Elhivatott, mindegy.
The watch or the flaming fist? Megtalálják a számításaikat a városban. Anderson by any to the vision, the criminal enterprise Baldur Gates, Tribe and Hartley as the rest. Tehát az a lényeg, hogy mindenki megtalálja a számításait a városban, virágoznak a bűnöző, mit tudom én, mik vállalkozások, nem tudom, hogyan tudnám lefordítani. Ja. Hú, emberek, vissza fogom rakni egy magyarítást, mert nagyon nem bírok itt videóban nyomás alatt gondolkodni. Amikor így olvasom angolul, akkor minden szavát megértem, de amikor le kell fordítani, akkor úristen. Bajban vagyok. We've known enough grief this 10-day traveler. Don't be the cause of more. Oké. Nem szándékoztam azzá válni, de jó. Miért van az, hogy minden, amit ki tudok fosztani, az üres ebben a druida ligetben? Oh, right. Go for the heart. Ez így van. Next time the goblins come, I'll be ready. Don't push it, kid. If you see trouble, then run. Only fight if you have to. This is boring. We should train against real goblins. Na, ne akarjál real goblinok ellen trénelni, öreg. Hidd el nekem, hogy nem jó. Mennyire érzékelni? Jó, emberek, ezt csak ki akarom próbálni, úgyhogy mentek egyet. Mennyire fogja támadásnak venni a játék, ha én nyomok egy hideous slaughtert az egyik gyerekre? You witnessed assaulting someone. You're headed for the cells. Jaj, nem hát szándékom van. Nem kell túlreagálni, Jézusom. Húha. Jó. You're free to go. This time. But next time you won't be so lucky. Jó. Remélem itt még nem csináltam helyrehozhatatlan károkat. Jó, menjünk le akkor a druidákkal beszélgetni. Please, let us through. It is... Let my daughter go right now! She's a thief, hellspawn. And you will wait for Korga's judgment. Now get back! Oh, let me through, Mragrashem, or I'll rip your damn throat out! Jaj, nyomorult druidák! Várjunk csak. Lives are at stake, and the cowards only care about their bloody rituals. I'd rather you not get eaten by a... Those dirt kissers would let us die for the sake of their bloody grove. We could help each other. Fight the goblins together. Instead, these fools are trying to chase us away. We need to get Arabella out, now! You heard the guards. They're waiting on Korga to give word. I'd sooner trek through the 9 hells than trust that snake! Ugh! Arabella tried to steal their idol. Druids lost their damn minds about it. They need it for their precious ritual. Oh, it's all my fault. I told her I wished the wretched thing would just disappear, or better yet, explode. Now Arabella's being judged by a bunch of druids who hate us. That's not right. She was caught. Foolish child. Let them judge her. Na! Laser, nyugi. Thank you. They won't give us the time of day. Hurry!
I'm at the end of my tether as is. Can't take this waiting. Tehát ugye ez egy kölök megpróbálta... Hoppá. Calm, Magrin. Give her a chance. You, step back. We'll not tolerate drow in here. Adj neki esélyt! Takarodj innen, Gró, nem bírunk téged! Keep back. Force my hand and I'll show you its claws. A moment, Giona. What? Why would she allow one of them? I suppose so. You. Apparently Korga wants to see you. Go ahead. But a word of warning. One wrong move and every single animal here will tear you apart. Jó, nem kell itt izelni. Nem fog bántani senkit. Would that we could speak freely, my Ursine friend. Alas, I've never learned to converse with your kind. Ezek level 3-as ellenfelek. Most egy pillanatra elgondolkodtam azon, hogy... Kipróbálom milyen, ha ellopom az idolt. Mert még nem csináltam evil playthrough-t, mondjuk most is füllik ráfogam, de... Egy esélyt majd lehet adnék neki valamikor, nem tudom. Oh! Do my eyes deceive me? A drow! Here! Forgive my surprise. It's rare to find your kind above ground. Rare and intriguing on a day already packed with intrigue. You were at the gates just now, no? When the goblins came? You saw them up close? A few questions, if you please. There's no overstating my interest. Jó van, Voló, téged bírunk. Ja, mondjad. Glory. Now then, how would you describe that particular batch of goblins? Size, nature, distinguishing qualities? You search your mind, successfully recalling various details of goblin behavior. The goblins were being controlled. Didn't you see the tentacled ship? De ezt mi honnan tudjuk amúgy, hogy az illitidek irányították, ugye a mindflayerek irányították a goblinokat, ezt mi honnan tudjuk? Úgyhogy nem ezt fogom elnyomni, hogyha én most szerepjátékozni vagyok itt, úgyhogy nyilván ezt fogom nyomni. Az alsó opciót nem tudhatjuk. A scholar after my own heart. Spent much time among goblins? Vagy tudhatjuk? Nem tudhatjuk. I've always preferred experience to the second-hand accounts of lesser men. But to each their own. Now, I've a few more questions, if you don't mind. And the dragon they had marching in the rear, was it of the brass or silver variety? Miről beszélsz, ember? Witness declined to comment on nature of dragon. Hát láttunk egy sárkányt ugye, de az rohadtul nem a goblinokkal volt. Did the attackers rally to the absolute when they fell upon the gates? They did, didn't they? Oh, curious. Oh, curious indeed. I've interrogated one, a captive in this very camp. She reports they've abandoned their god Maglabiet in favor of someone called the Absolute. The scandal!
Oh, I'd imagine him quite displeased. Since their change in allegiance, these goblins are informed by a kind of strategy anathema to their kind. I, for one, intend to get to the bottom of it. I'm just preparing to head to their camp as we speak, in fact. If you'll excuse me, I ought not to dawdle. Jaj, szegény való. Never you mind. Who needs mercy when you've a quick tongue, hmm? And an invisibility potion stashed in your back pocket? Until we meet again. Tehát azt reméli szerencsétlen csávó, hogy bemegy a goblinokhoz, és hogy belülről tudja majd vizsgálni őket. Hát hajrá! Miért nem tudok állatokkal beszélni még mindig? Nem tudok valaki több potion-t venni, hogy állatokkal akarok beszélni? Be wary of false promises. The missing druid, Halsin, was it? He may be talented, but only a Githyanki's Zathis can cleanse an embedded tadpole. Oké. Hey, soldier. Kárlának nincs mit mondani. Úristen! Wow! Let's hope Damon is as good as he seems. Once my engine's handled, I can focus on more important matters. Tadpoles, cults, frosty pints. Gives me energy, power. But you've seen it in action. Very hard to control. If I'm excited at all, angry, nervous, delighted, enticed, I burn hot. Hot enough to burn anyone who gets close. Agonizing. God's what I wouldn't give for a hug. A pat, anything. You've never met anyone so desperate for a hug as this one right here. Pathetic perhaps, but true. It's my lot to bear, and I bear it badly. Ah well, can't have it all, can you? Not today, at least. Ha. Kárlát tényleg nagyon érdekes. Ugye a legfőbb vágya, hogy valaki végre megölelje, hogy egyáltalán megérintse, de ugye senki nem tudja, mert azonnal leégetni róla a bőrt, meg ilyeneket, az Infernal Engine, ami a szívében, vagy a szíve helyén van. Well met. Jó, Billnek semmi mondani valója nincs. Speak. Find Nettie in her room. Through the carved door, deeper in the grove. The ritual is Korga's decision, but she is not our leader. Master Halsin welcomed the refugees in. I wait for him to resolve this. Hold your tongue. The bird knows. She needs to know. You do not. Mondjad el a titkaidat, mondjad el. Akkor is, ha nem akarod. Forgive me. It is not you I fear. It is my brethren. More follow Korga every day. They are afraid, and she offers a simple solution. Eject the refugees, and we will be safe. A druid and an outsider. We can do nothing without turning the others against us. Only Master Halsin can stop this. I pray my bird returns with news of him. If not, I fear for my people. Hát ugye ez a csaj nem támogatja a Kaggát abban a döntésében, hogy lezárják a ligetet. De nem is segít a rituáléban. By Sylvanus, the forest father, we are granted balance.
Na nézzük. I'm sorry. Have you lost your sense? Kaga. Release her. She stole the idol of Sylvanas. She must pay the price. Oho. Júj. Kígyózik. A kígyó. I'm sorry. This is madness, Korga. She's just A what, Wrath? A thief? A poison? A threat? I will imprison the devil. And I will cast out every stranger. She's a parasite. She eats our food, drinks our water, then steals our most holy idol in thanks. Wrath, lock her up. She remains here until the rite is complete. And keep still, devil. Tila is restless. Come, Korga. We took back the idol. Surely... Do it. Nem tudom, ez a Kaga szerintem bolond, úgyhogy nyilván próbáljuk meggyőzni. Úristen, mekkora előnnyel kellett volna dobnom. Jó, megvan. Nem figyeltem. The words of the Tree Father, spoken plain. It is as you say. Sifisif, Tila, to me. Out, thief. My grace has its limits. Thank you, Korga. Master Halsin... Halsin isn't here. Keep his name off your tongue, lest Tila pierce it. Jó lényeg, hogy Arabella eltűnik, vagy hát elfut. By claw and tooth from root to thorn, the old oak's grove to wildlings sworn. The mural shows druids claiming the grove in the name of the old oak, Sylvanas, god of nature. A devil child, one who tried to steal from us. Yet she failed. That's what matters. Miért nem tudok kutyákkal meg állatokkal beszélni? Istenem. Olyan rossz. The towers seized, the battle done. The moonrise broke the darkest one. History or myth, whatever is depicted here is long past. In darkest hour, a concord made, twixt harp and wild against the shade. Harp and wild. A riddle to some, but you understand the meaning immediately. The druids turn to the harpers for help. Unusual for such a territorial group. Harpers. Nem tud valaki állatokkal beszélni? Via nem tud. Na. Kárlak sem tud, én sem tudok. Ez szomi. Na mindegy, majd később visszajövök addigra, már talán hát ha. Meg Nettinél reméljük lesz potion, amit tudok használni. It is a number. I see you. Just give me a moment. This may be cat. There. It's up to her now. Life or death. Now, what was it you needed? You found her, but I still don't know what she can do for you. Why are you asking? Yankee. A tadpole. A mind flayer tadpole. Bocsánat, az interruptert emberek. Mind Flayer, hát igen, ismerek Mind Flayert. Meg Tadpole-t is. Yeah. That's a serious condition. Come, follow me. I might... Ismét bocsánat az interrupcióért. Úgy látszik, milyen keresett ember vagyok mostanában. Na. Annyira beszélgetnék itt az állatokkal most itt tényleg. Hú. Tök jók ezek a szobrok.
Ez meg a Losé, a Divinity 2-vel. Mindenkiről van egy kép itt, tényleg? Ezeket elrakom. Lenyúlom. Mondjuk nem lézerrel akarom, hanem magammal, de akkor is. Portrait of Fane, Portrait of Losé. Igen, még a Seville, Beast. Red Prince. Nem tudom, volt-e még másik ilyen fontos karakter volt ott. Na, Letty, jövök már, jövök. Menjünk. This one had the same problem as you. Attacked us in the woods together with some goblins. Tadpole crawled out of his head soon after. Fura, hogy a lézzel letriggereli be a párbeszédet, elég érdekes. Na mindegy. The Drow and I have the same kind of parasite. Seems so. Gave Master Halsin a right start. It's why he joined the adventurers on their expedition. To find out what was happening. A pity you got me instead of him. He understands these things. Studied them. Still, we have options. You don't have to be here for this. I'd like to stay, if it's all the same. All right. Let's see what we can do. She shifts uneasily, hesitating. Something's off. It might. But first things first. Tell me about your symptoms. Have you noticed anything strange happening? Bocsánat, belesugtam az asztalba. Szimptomjaink ugye még nincsenek. Azon kívül, hogy tényleg mindenkivel össze tudom kapcsolni az elmémet, aki fertőzött, úgymond. Victims can identify each other. Not that the others know they're victims, of course. How'd you pick up the parasite? Halsin was desperate to find where all this was happening. Hát a Mind Flayer shipen. A Mind Flayer ship? But Master Halsin was sure. Look, you've been straight with me, so I'll be straight with you. You're dangerous. If you transform here, we're all dead. But you seem like a good soul. You deserve a chance to save yourself. This is a vial of wyvern poison. Swear to me, you'll swallow it if you feel any symptoms. Megígérem. I hope it doesn't come to that, but thank you. Here. You know, I've spent my life treating folk and never once saw a Mind Flayer infection. Then suddenly, there's dozens of you. Maybe more. Master Halsin and I were tracking them, studying them, trying to figure out what the hells was going on. Because you should all be changing. There should be a small army of Mind Flayers out there. But you're not. Weird powers aside, you seem perfectly normal. Hát de ez érdekes, hogy tényleg mondjuk 5000-en, vagy 20 000-en, vagy ki tudja hányan, és senki nem változott. Tehát jó, mondjuk én valameddig tudom, hogy mi fog történni, de akkor is. Mind Flayers reproduce by infecting someone with their parasite. 7 gruesome days later, the victim transforms and a new Mind Flayer is born. The thing in your skull, though, it's different to anything in our records. It's one of their worms for sure. But this one gives you powers. Telepathic connections. And it doesn't turn you into one of them. Not yet, anyhow. Could be. But there's a lot we don't know. Infected, folks like you, have been converging on an old temple of Selûne. And I've no idea why.
When Master Halsin heard the adventurers were heading that way, he saw a chance to get answers, joined on the spot. Whatever he found there, he didn't make it back. So go and get him. The thing is, I've sent birds to find him, but the place is rotten with goblins. None of us can even get close. You, though, you're one of them. Technically speaking, I mean. They won't kill someone carrying their parasite. If you can find Halsin and get him out of there, we can discover what he learned. And perhaps he can save your life. How's that sound? Thank you. It would mean everything to the Grove. To me. I wish I could tell you more. But only those adventurers know what happened out there. All I can say for sure is they all went to the old temple of Selûne. And Master Halsin didn't make it back. Good luck out there. And if things start to go bad, remember the vial. Remember your oath. Tehát ugye be fogunk tudni menni a goblinok által fertőzött régi Selûne templomba. Csak ugye... Nincsen csak, igazából. Halsin is oda ment, de nem jött vissza. Az a lényeg. There's something in that vessel. Take a closer look. Miért akarnám elvenni? Hagyjál békén. Biztosan nem. Jó, hát akkor igazából megkaptuk a küldetésünket, Nett is sem tud segíteni rajtunk. Úgyhogy... Oh, my savior. I wish you could have visited in better times. Ja, ezt a csagot szedtem össze a barlangban, aha. Aha. Jaj, ne! Keep your hands to yourself. You're being watched. Ezt gyűlölöm ezekben a játékokban, hogy elmegy, és akkor rákattintok erre a hülye ládára is. Csú. Please leave. Our hospitality has limits, and they were crossed long ago. Aj, már ilyen mind rohadtul agresszív velem mindenki. You did well to speak up for the girl. That snake is fickle. A tragedy prevented. Nothing befitting a child. Nothing befitting any of our world's creatures. We've let a snake replace our leader. She will see the tieflings driven out, or worse. She is first druid in Halsin's absence. With him caught or dared by goblins, none may gainsay. But more will die if her ritual is finished. I doubt those exiled by the right will survive long outside. Would you? I would give anything to see Halsin return home. Sylvanus' blessing upon you, and my gratitude as well. Halsin is an elf with the presence of a bear. He left west with the adventurers. You won't mistake the first druid for anyone else. Fura, hogy ezek a kalandozók, akiket ugye megmentettünk a liget bejáratánál első alkalommal, hogy azokkal ment el Halsin, és nem pedig más druidákkal. A deep elf. In our grove, on this day. A sign. Or rather, a gift. Who better to understand a watchful broodmother than a beloved child of Loth? She made her choice. I thought one like you might understand. When a threat makes itself known, you remove it. No matter. I took back the idol of Sylvanus, and the rite is resumed. We will seal the grove, free from harm, free of intruders. And mine perish if he stays.
You showed great mettle at the gate. The mettle of a skilled sword for hire. I want you to provide your services to Zevlor. Offer to guide the Outlanders out of the grove. I'm sure they'll reward you well. They're to be gone before final prayer. If they are not, the Viper must strike. De nem szimpatikus ez a kaga. You will do more than speak. This tale ends but one way. With the Outlander rot cleansed, and the grove forever shrouded. Ajaj. Veled talán még nem beszéltem. What will the tieflings want next? Letting the Hellchild go was a mistake. Nem is akartam veled beszélni, jó? Na, hadd menjek be! Hú. Servants quarters. Besztákolt a kőajtó hang. Bocsánat. Szándékos volt. Hú de idegesítő, hú de idegesítő. De jó. Na jó, merre? Erre. Hát jó. Druidákkal beszéltünk. Azt még nem olvastam el. Nem tetszik sokuknak Kaga ötlete, de annyi bátorságuk sincsen, hogy szembe szálljanak vele, úgyhogy érdekes, meg alkubó társaság ez. The hefty book is labeled 1371, 1371 and stamped with an elegant stag against a dark green background. 1371 a könyvnek a címe, azzal van megjelölve, és egy elegáns szarvas egy zöld, sötétzöld háttér előtt van a borítóján. 6 actors sent to druids, some of the newer recruits up to north. 2 druidát elküldtünk északra, újakat. The village there had 2 years, tehát a település arra felé már a második évét éli, ilyen elrohadt rossz terméssel. Nem valószínű, hogy túlélik a következő telet. Egy csoport érkezett, 9 uktár, egy csoport érkezett Baldur's Gate-ből. Az erdő szélén vertek tábort, 2 medve és egy róka ment arra. Fel lett égetve a területük. A rókakölykök fele meghalt. Holnap meglátogatjuk ezt a csoportot. Hú, 10 uktár. A látogatás nem ment jól. Amikor megmondtuk nekik, hogy hova tehetik a valamit. They say they cut down half of it. Tehát azt mondták, hogy ki akarják vágni a fél erdőt és elpusztítani, felégetni a vadállományt, ami abban merészelt élni. Azt mondták, hogy nincs hova menniük. Make the new city on their own, farm the land. Ja, igen, be fogják vetni ezt az új földet és új várost fognak felhúzni maguknak. Itt az idő kreatívnak lenni. 12 uktár. Mudslide did the trick, tehát sár lavina megoldotta a dolgot. Eltemette a fél ilyen földművelő felszerelésüket, és a többit meg egyszerűen használhatatlanná tette. Nem fognak egyhamar visszajönni. Got report of the Red Wizards. Ó, vörös varázslók vannak a faluban, délre innen. Sending 3 rangers to investigate. Elküldtek 3 ilyen felderítőt. Nem tudom, hogy a ranger pontosan mit jelent. Tehát elküldtek 3 felderítőt, hogy körülnézzenek. The Red Cloak, the House of Simon. Hogyha meglátnak egy vörös
Ha csak egy darab vörös köpenyt is meglátnak arra felé, akkor rögtön szólnak a House of Sylvanusnak, nem tudom, lehet, hogy majd fő druida társaság, vagy nem tudom mi lehet. Jó, tehát itt volt minden erre felé. A logbook alapján. The forest rose with claw and tooth to tear the darkness from its roots. The mural depicts druid and beast fighting together to drive monsters from their land. It looks like they were victorious, and yet the monsters have returned. Iszonyat durva amúgy a képi világ ebben a játékban. Tehát ezt nem győzöm hangsúlyozni, hogy brutálisan tetszik minden, amit látok. Eszméletlen. Ez a részletesség, az art style, nagyon jó. De megkaptuk a feladatunkat, úgy látszik halszint elő kell keríteni. Minden áron. Ide lejövünk. Itt van egy maci ugye, de nem sikerült rájönnöm még, hogy ő mit akar itt, vagy mit csinál. Sokat nem mond. De szedjük össze gyorsan, ami itt van, aztán menjünk. Megfelelt arany, nyilak. Hát felveszem őket. Ugye Astariannak szoktam elküldeni a nyilakat, mert őt szoktam ilyennek használni, de most lehet, hogy hasznos, hogy így 2 számszeríjjal tudom nyomni egyszerre. Kipróbálom majd mindjárt. Van is egy jó spot, ami alkalmas erre. I want to have a word. Keep their Complexum tuum aptera ortum ad nostifera. Mondjuk azt sosem próbáltam hogy milyen sokáig hagyom ezeket csinálni, például veszek mint én 5-6 long restet. Akkor mi történik, de most sem áll szándékomban kipróbálni. Várjunk csak, ide fel lehet ugrani, az most eszembe, itt mi van? Onward. Oh! De mondom, tehát harmadszorra indítom el ezt a játékot, és mindig találok új kis ilyen side route-okat, meg ilyen kis hidden spotokat. Imádom ezt a játékot. Nem tudom, hogy valaha egyáltalán lesz olyan, hogy mindent megtalálok benne, de úristen. Can't give up now. Dance upon the stars tonight. Smile and pain will fade away. Words of mine will change. No. Become. You're butchering it. Words of mine will turn to ash when you cool the last light down. All the love I can't repay. Rest and know that I will pray. Farewell, my dear old friend. Wait, that's it! This upon the stars
Thank you. I was having trouble finding the words. Szívesen. Hajrá. It's been so long since sorry. Damn it. I don't usually. I'm all right. I haven't finished a song since Lihala died. I haven't played at all, if I'm honest. She was playing her lute. We didn't hear the gnolls coming. There was so much blood. I can still smell it. Hát szerintem elég rossz lehetett, hogy így gnollok széttépik a haverodat a szemed láttára, úristen. Szerintem büszke lenne. She'd yell at me for that meter and make me play it over and over again. And that's exactly what I'm going to do. Finish the Weeping Dawn. For her. I've a long way to go. But thank you. I needed this. Thanks. Lihala made me love music. The sound, the feel, the thrill. But when she died, it was gone. Until now, I'd forgotten what it was like. That itch in my fingers to perfect a song. The Weeping Dawn will be my gift to her. Thank you. I needed this. Alfira is amúgy rohadt érdekes, mert nem tudom, én őt az NPC-k között is messze kidolgozottabbnak érzem. Mert ugye alapban jellemző erre a játékra, hogy rohadt jó nem játékos karakterek vannak itt. Tehát én feltételezem, hogy őt eredetileg talán egy társnak szánták, ugyanúgy egy kompanionnek. Lehet, hogy egy bárdnak, nem tudom. Csak aztán lehet, hogy valamiért kikerült az ötletek közül, nem tudom, vagy nem volt idő megcsinálni rendesen. Szóval én nem csodálkoznék rajta, ha Alfira az így a jövőben mondjuk egy konkrét tényleg kompanionnál van zsálódna valahogy, vagy majd egy második részben, vagy úgy 10 év múlva, vagy 15, így tényleg megjelenne újra, ezúttal társként. Na. Here. Get of curing. Shooting songs when you inspire an ally using barding inspiration. They also regain... jó, ez egy bárdos kalap, ezt használjuk is. Úristen, ilyen Walker Ranger feelingem van. Kinek nincs most kalapja? Willnek például nincs, meg Carlának. Megkapja egyszer Will. Nagyon jól áll neked elvetni egy genovai számszeríjásznak ilyen fejjel. Na, szóval Alfira szerintem a jövőben még fog fontosabb szerepet kapni, vagy akár az Akt 3-ban, ahol ugye nem jutottam tovább. Majd kiderül. Na mindegy. Erre akkor ki is próbáljuk, hogy mi van, ugye itt pont lesz egy jó kis encounter. Nem veszek egy rendes fortresset. Csak magamnak kellett az életet visszatölteni, ha jól láttam, ugye lehet egy kicsit felesleges van, na mindegy.
Ezt a részt amúgy imádom, hogy bocsánat, hogy eddig csöndben maradok, de úristen, ez szám, ez rohadt jó, vagy zene, vagy nem tudom, minek mondjam. Track. Iszonyat király. Fú, ó, várj csak. Polish the dagger. Igazából ez egy sima dagger, 3D6 damage-jel, de várjál. Az még lehet, hogy jobb is, mert a sima, de az is sima is 3D6-ot sebez. Akkor meg mindegy, igazából nem fogom felvenni. Azt hittem, hogy csak az enhanced daggerök sebeznek 3D6-ot, de akkor mindegy. Tehát most abban a kellemes helyzetben vagyunk, hogy itt valamennyire tudom, mi fog történni, úgyhogy kicsit elhelyezkedek az emberekkel. Mondjuk lehet, hogy nem Kárlát kellett volna oda fölküldenem, pont, hogy őt kellene levinni, konfrontálnia az ellenfelet. Léza, te meg gyere ide! Szintén osonjunk, jó? Is that blood? No, never mind. Please. What a charmer. Shh. Listen. A sweet melody beckons you. It vibrates with magic. A harpy's charm. És ezt még el is tudom képzelni, hogy Kárlát amúgy tényleg rabul ejteni itt a hárpiaddal. De most megpróbálunk erre ellenállni. The suffocating yearning suddenly fades as the spell breaks. You are free. Roll over the boys. Lehet, hogy többször kellene hagynom, hogy a társaim beszélnek helyettem, mert most nézem, hogy itt a lézerrel is milyen jó kis interakciók voltak, amíg így direkt Gitián ki, vagy direkt barbár, vagy mit tudom én ilyenek. Ouch, my ears! Wait, why am I wet? Hey! Miért jelzi ellenem meg lézer? Úristen, mi zajlik itt? Hagyd már abba, Will! Fú, gáz, amit csinálsz! Mentenem kellett volna előtte? Nem gondoltam, hogy ez így meg fog szivatni, Jézusom! Az igen! Lézzel is lurd. Ja, halál. És Kárlák is! Miért nem tudok cselekedni senkivel? Ez nagyon bizarr. Dissonant Whispers. Sleep. 24 HP-ben el tudok élni. Aha. Akkor te aludjál csak el. Jó. Ez egy concentration spell volt, ez a luring. Oh! Megtámadod a gyereket! Jézusom! És most meg ő nyomja. Ezt nem hiszem el. Mi történik itt?
nem sikerült a concentration-jét megtörni. Jó, action surge. Jézusom. Te is kapsz egyet, nyugi. Hú, a sleep az ugye nem concentration. Ugye? Nem látom itt a modifieroknál, vagy hülye vagyok. Nem, az nem concentration. Jó, akkor ezt még megkínáljuk egy dissonant whisperrel. Francba. Fussál gyerek, fussál! Úristen! Ja, és még itt van ez a fő hárpia. Szóval mindjárt kicsináljuk. És Karlakot megint átvette. Miért luringolnak ezek a nyomorultak? Hú, nem is tudok rálőni Eldritch Blastot. Meg támadni vele úgy általában. Nem tudok, Jézusom. Igazán rányomhattál volna egy kritikát. Ja. Fuck yes. Na, ide gyere hárpia, hadd öljelek meg. Ja, végre. Úristen. Ezt beszlipeljük megint. Nem sikerült, vagy mi van? Hihetetlen. Hát ezek nagyon megszivatott most ez a harc, Jézusom. Are they gone? Hú. Who are you? Slayer of monsters. Teller of tales. Savior of you. Jó lesz. Wow. I'm Mercon. Oh no. I had to get the gold from the nest. Mole will be so mad. I got to go. Wait, you should meet Mole. She'll be grateful you helped me. Find a boy called Donny. Tell him you want to see the dragon's lair. Jó. Tehát ez rohadt jó megszivatott ez a harc, erre nem számítottam. Természetesen nincs nálad semmi. Nálad se. Nálad? Arany, jó. Egynek nem rossz. Ide akkor nem is kellett felé jönni? Mert ott van a nest hátrébb. Na, mondjuk közben lehet, hogy végre a nap lézzel lezem, mert tud nagyokat ugrani. Quickly then. Van itt állnak, elküldjük. Úgy kíváncsi vagyok, hogy a jövőben ugye mondta, hogy hát nyilatkozták a Larianos fejlesztők, hogy nem terveztek DLC-ket kiadni a játékhoz. Hoppá. Miriam. Sajnálom, hogy olyan régen írtam utoljára, egy csomó dolog történt. Először néhány jó hír.
Két ujjú Megi, nem fog többet zavarni, többet. Visszafizettem neki mindent. Sajnálom, nem kellett volna megtudni a nevedet. Most néhány rossz hír. Szerelmem, nem jövök haza. Legalábbis egy darabig. A pénz, amit kaptam egy zsoldos csoporttól. Probably best item, aminek jobb, ha nem adom meg jobb, ha nem nevezem meg őket. And I have every capital. Megegyeztem velük pár munkában. Icewind-ben cserébe. They paid me, előre fizettek, mert God, it's Isten, de vagy Istenek, de furcsa leírni. Mert kellett nekik egy warlock, én kellettem nekik, tehát ez a Miriam, ez valószínűleg egy warlock volt. Elfogadtam egy Cambionnak az ajánlatát. Cambion, ugye azokkal a nautiloid hajón harcoltunk. Cambionokkal, ha jól emlékszem. Nem fogom azt mondani, hogy nem volt más választásom, mert az egy hazugság lenne, de nem bántam meg. Egy új ember vagyok. Életemben először erősnek érzem magam. Aside from being awoken in the middle of the night by the smell of sulfur. Tehát azt leszámítva, hogy néha az éjszaka közepén kénszagra ébredek föl, nincsenek panaszaim. Szeretve ugrani, megnézni, hogy minden rendben van-e. Ha nem válaszolsz erre a levélre, azt teljesen megértem. És ha nem akarsz visszajönni hozzám, azt is megértem. Szeretlek, Miriam, és szeretném, ha boldog lennél. Akkor is, ha nem velem. Edmund. Ha. Itt is van valami, amit el lehet olvasni. Követtük a Musharib instrukcióit eddig, de valami furcsát érzek. Valami nem stimmel. Nem találkoztunk egy lénnyel sem az út közben. Csak valami furcsa hangok jöttek minden irányból. Az álom elkerül minket. Has hardened into permanent feature, and the mark on my boots has hardened into a permanent feature, hopefully. Tehát valami, nem tudom mi az a mark on my boots, lehet, hogy valami van a lábával, és az így mostantól úgy tűnik, hogy végleges, nem tudom. Reméljük találunk valami ... Még több hajat elvesztettem ma reggelre. Tudtam, hogy valami mellékhatása lesz ennek, de nem számítottam arra, hogy ennyire ... Erk. Hallom nevetni. Was doing like a chorus. Hallom a Omuánok, nem tudom mik azok, Omuánok lágy lamentáló kórusát a fejemben, gondolom. Mi a célja ennek a hellhole, hát szarságnak mondjuk így. A falakon túl is beszél, hallom a plafonból, a földből. Ő maga a sír, az utolsó olvasható mondat az crudely drowned charcoal, tehát ilyen gyorsan, kicsit nyersen írt faszénnel írták. Outline of a barded devil's face, tehát egy szakállas ördögnek az arcával, aminek a szája néma sikolyra állt, nem tudom. Hogy de fura írások vannak ebben a fészekben. Ring of Color Spray, azt elküldöm Willnek, nekem nem tetszik annyira az a varázslat. Ezt elrakom, csontok meg nem kellenek. Jó. Úristen, 2 HP. Ja, tudok lejjebb menni, nem? De.
Jó, hogy minél nagyobb erőben egyre nagyobbakat lehet ugrálni, ez lézerrel, meg kárlával pofátlanul hasznos tud lenni néha. Na és most ellövünk még egy short restet, mert Will miatt igényünk van rá. Jó, szóval érdekes ez a hárpiás rész. Ezt szeretem nagyon, és ha jól látom, errefelé már nincs semmi, úgyhogy mehetünk vissza. Erre el tudok jönni? Át lehet szerintem ugrálni ezeken az oszlopokon. Én úgy érzem. És én is tudok ugrálni szerencsére bárdként, tehát nem kell hozzá nagyon nagy erő. Mi van itt? Egy kincs valószínűleg. De még milyenek? Light crossbow az nekem mondjuk pont nem kell, megkapja Kárla. Többit meg elrakjuk, mert alkémiai hozzávalók. És erre lehetne még tovább menni? Mert itt is van egy oszlop. Lézel. Oda már nem tudok átugrani. És ha... És ha kapsz tőlem egy ilyet, és megiszod, akkor nagyobb erőd lesz, viszont átugrani még mindig nem tudsz oda. És ha innen próbálom meg, too far. És ha itt ilyen kis psionic jumpot csinálok, át tudok ugrani, akkor már át tudok ugrani. De hova tudok érkezni? Vagy hova lehet innen menni? Mert látszólag sehova. Mondjuk a vizesés. Hoppáre! Ott egy lyuk. Ó, ez visszavezet a Druid Grove-ba. Oh, I see. Jó, én akkor... Ho. Group. Akkor én visszarohanok ide, most már lézzel nem fogok visszaugrálni csak ezért. Hogy együtt legyünk. De hoppá! Találtunk új helyet, most is. Sikerült találni. Na mindegy, itt újra összeállunk, és akkor itt szerintem el is köszönök emberek, mert már jó sok ideje megy a felvétel. Szóval köszönöm, ha megnéztétek. Sikerült azért csak most is találni újdonságokat, meg új opciókat, meg minden. Élvezetes eddig bárddal menni, nagyon. Úgyhogy kíváncsian várom, hogy mit hozzanak a további részek. Úgyhogy, ja, köszönöm a figyelmet, és sziasztok!